Lehet, hogy félelmetes, de mégis vágyom. Akár leránt, akár megszédít. Vágyom az örvényt. És azt hiszem, hogy most talán. Egyébként ezt már meg akartam kérdezni, az M akkor most az Emma? Meg egyébként is nagyon örülök, hogy eljöttél. Ez az igazi neved? Egy kicsit ezért persze is volt a találkozástól, de nem tudom, gyakran ismerkedsz neten? Igen, én még sosem találkoztam. Annyira lelkes vagyok, hisz egyáltalán nem úgy. Végre lehull a lepe. Úgy értem, hogy pont igaziból látod, és sokkal jobban néz. Bevallom, nem számítottam ilyen kellemes meglepetésre. És veled? Szinte... Puszta pillantásoddal életre kelted az oly régóta szendergő költőt. Köszönjük szépen, azért ez kimaradt. Kicsit zavarban is vagyok. Most, hogy itt van, talán... Jaj, Jézusom, ne haragudj! Ez annyira gáz. Henny, tegnap hívtalak, de off voltál. Írtam is, hogy megyünk a csajokkal beleszagolni az éjszakába, meg hogy gyere te is, de nem ment át. Ugye nincs baj, szeretem. A hívott szám jelenleg nem elérhető. Kérjük, ismételje meg hívását később. Mi van a telóddal? Nem mennek át az üzieim. Szomcsi vagyok. A neten kell írni. Van egy tuti receptem. Ma, bacsi, nálad. Mi a franc? Most miért nem reagálsz? Mi folyik itt? Hova tűntél? Semmi reakció? A haverod, az a Balú, az egy szemétalak. Felhívtam és letagadott. Azt mondta, nem tud rólad semmit, közben meg a háttérben hallottam a hangodat. Tudom, hogy te voltál. Basszus, azt hittem, te más vagy, mint a többi baromarcú. Én próbáltalak hívni. Csak idő volt. Mit tettem? Idő volt, hogy hülyíts, aztán, hogy átvághass, mint a többiek. Legalább mondanád, hogy két ember seggarc. Végeztünk. Ne hívj, ne írj, hagyjál békén. Nem tudod, mit vesztettél? Én voltam számodra a nagy ő. És sorry, de ezt már soha nem kapod vissza. Szánalom. Gyűlöllek! Kész seggarc! Oh, you're nut. Emlékszel arra a csávóra, akire a múltkor annyira féltékeny voltál a baráti társaságban? Nem, akkor átmentem hozzá, hogy egy picit megvigasztaljon, és olyanokat mondott, hogy mennyire remek csáv vagyok, meg hogy te mennyire nem érdemeltél meg, és képzeld el, hogy a végén lefeküdtem vele. Már el is felejtettem, hogy milyen az a jó szex. Na most ki a hülye? Én bárkit megkaphatok az egész világon, az összes csávót, akit csak akarok, amíg te otthon kuksolt kisült szemekkel, hogy már ez a hajó elmenne. De kárba ügyni kicsim, mert vége, kurvára vége, örökre vége. Kész vagyok teljesen. Nagyon fáj. Tényleg éreztem valamit kettőnk között, és te eldobtad.
Tudom, hogy hívni fogsz. Ennyivel tartozol nekem. Nos, visszavonom azokat a szép dolgokat, amiket idáig mondtam. Örülök, hogy szakítottunk. Unalmas veled lenni. Szeretném azt mondani, hogy jó volt. Tényleg. Ez a béna pincér is pont ilyenkor zavar, basszus. Tényleg. De nem megy. Amikor azt mondom, nem akarok hallani felőled, akkor azt úgy is gondolom. Ma átviszem a cuccaidat, és az ajtó előtt hagyom őket. Ha szeretsz engem, akkor nem olvasod le az eddig írt mélyeimet. Töröld mindegyiket olvasatlanul, kivéve ezt az egyet. Amint ezt megkapod, hívd fel. Azonnal. Nagyon fontos. Mindnyájan követünk el hibákat, de mindent megmagyarázok, Manu. Teljes szívemből szeretlek. A címzet ismeretlen, vagy nem kereste. Vissza a feladónak. Drága M. Sokat tépelődtem, miként is adjam tudtodra érzéseim és vágyaim, illetve kérésem, fohászom. Ismersz, tudod mennyire dilis vagyok, és szeretek mindent kicsit másként csinálni, mint a többiek. Ráadásul érzékeny lelkem nem bírja az elutasítást. Főleg nem tőled. Így leírom. Akarlak egy életen át. Egy életen. Hagyok neked elég időt. Elutazom Afrikába 14 napra. Életemben legizgalmasabb 2 hete lesz ez, epekedő vágyakozással és várakozással telve, miközben nászútunkat tervezem, hisz semmi másban nem hiszek úgy, mint édes szerelmünkben. Ölel és csókol. Szerelmed. Ha szeretsz engem, akkor nem olvasod le az eddig írt mélyeimet. Töröld mindegyiket olvasatlanul, kivéve ezt az egyet. Egyszer imádnak, máskor viszont utálnak. És ha utálnak, haver, akkor bizony tényleg utálnak. Ja, és legközelebb nem bízom postásra a nőmet. Stimme gegen dein Mobiltelefon, meine Fäuste gegen eure Nagelpflegelotion, meine Zähne gegen die von Dr. West und sein Sohn.